Legion lecke. Tippek, trükkök, taktikák a Honvéd e-sport edzőitől. Keresd minden nap a Honvéd e-sport YouTube és Facebook oldalán, valamint az esport1.hu-n. Sziasztok, Gabi vagyok. Mai nap szintén Mirázs lesz. Van egy elég gyakori kör, amit nagyjából mindenki csinál. Mivel egyszerű és egészen biztos, ezért szoktuk csinálni, ez az A-füstös, amint látjátok, ezt nyomatom éppen. A lényeg az lenne, hogy amit én szeretnék ebben tanítani nektek, hogy szokott jönni egy ember házból, bocsánat itt, akinek a feladata kizárólag a trédelés lenne, és nagyon gyakran látom, hogy az az ember, aki házból jön, az meghal elsőként, vagy nem megfelelő módon jön ki. Szóval a lényeg annyi lenne, hogy itt te kizárólag a társaidat lövöd vissza a házból, tehát trédelsz. Szóval, amikor azt mondjuk itt vannak a füstök, teszem azt, van esélyed tartod a társaidnak, hogy ne jöjjenek át a padhoz, és amikor a társaid bekerítették a rakót és elkezdenek harcolni, akkor trédelni. Nagyon egyszerű, hogy ez miért így jó. Azért így jó, mert hogyha megnézed, ebből a házas pozícióból mindent látsz, ergo téged is mindenki lát. Viszont amikor a társaid itt jönnek, ők van egy csomó hely, ahonnét nem tudnak ők téged letrédelni, te viszont mindenhonnét le tudod őket trédelni. Én gondolok, ott nem tudják lelőni az embert, itt nem tudják lelőni, itt nem tudják lelőni. Ezeket mind csak te látod, illetve ők, hogyha már megfelelő pozícióba értek. Köszönöm szépen a figyelmet.